Sziasztok! A mai videóban megmutatom nektek, hogy mostanában mit vettem. Egyébként nem sok mindent, lényegében inkább csak újra vásároltam, ami éppen elfogyott, illetve vettem azért egy-két smink cuccot, ami számomra újdonság, számotokra már nem annyira, mert Magyarországon már régóta, vagy régen óta felelhetőek, viszont hozzánk meg csak most érkeztek. Szatyorkába. Hát ugye a szokásos kis vatakarongok, ez fogyóeszköz mindig kell. Aztán vettem 3 tubus barna festéket. Nem adtam fel egyébként a hajszínező samponos dolgot, viszont hát már nagyon le volt nőve a hajam, és kellett egy ilyen nagyon gyors instant megoldás, mert már nem bírtam elviselni magam. És ugye a hajszínező sampont, amit eddig használtam az elmúlt hónapokban, csak megrendelni lehet. Úgyhogy most ez volt igazándiból így a legkézenfekvőbb megoldás. Vettem egy babaolajat. Babaolajat egyébként én arra szoktam használni, hogyha egy ilyen nagyon lerobbanthatatlan vízálló sminkem van, akkor ezzel szoktam leoldani, illetve hogyha mondjuk így ecsetbe beleszárad valami gélállagú termék, akkor ez szintén nagyon jó, mert ezzel ki lehet oldani. Egyébként nyilván sebb benzinnel ez orvosolható lenne, viszont itt nem kapni sehol. Vettem a kedvenc micellás vizemből, én ezt a sárgát szeretem a Garniertől, ami ilyen 2 bázisú olajon. Vettem egy Head & Shoulders sampont, mert sajnos így időszakosan korpás hajjal küzdök, és egyébként én a Neutrogena-nak a TG samponját szeretem nagyon, mert szerintem az baromi jól megoldja a problémát. Hát sehol nem találtam itt, úgyhogy ez volt az egyetlen egy olyan sampon az egész üzletben, ami korpás hajra jó. Viszont szerintem a Head & Shoulders az inkább ilyen megelőzésre alkalmas, illetve nekem annyira nem szereti egyébként a hajam. Nem volt a mixes arclemosom, úgyhogy ezt a Neutrogena Hydro Boost arclemosót vettem. Erről is egyébként egész jókat olvastam az interneten, úgyhogy hát kellett valamilyen, mert elfogyott a másik, kipróbáljuk. Aztán szintén nem volt a kedvenc borotvám, úgyhogy vettem egy ilyen teljesen random, soha az életben nem láttam még a boltba, de mondjuk attól függetlenül, hogy ez fele annyiba került, még lehet akár jó is. Ezt is kipróbálom. Ja, képzeljétek el, a legjobbat nem is mondtam el. Ugye eddig mindig mondtam nektek a videókban, hogy hát, hogy így nagyon nem kaphatni a nálunk Magyarországon is elérhető drogériás márkákat, viszont legutóbb, amikor voltam vásárolni, észrevettem, hogy már van Essence-es pult, meg Revolution-os pult is nálunk, úgyhogy ezt ki is használtam, illetve ja, és a Catrice-es és a többi is sokkal nagyobb lesz, sokkal több termékkel, csak hát eléggé le is volt fosztva, valószínűleg én már túl későn értem oda, és valószínűsíthetően a többi csajszi is megörült a dolognak, hogy végre kaphatóak ezek a termékek, de azért még így is tudtam pár dolgot venni magamnak. Vettem például egy Essence-es szemöldök ceruzát, aztán vettem egy Catrice-es vízálló ceruzát, ez ha minden igaz, akkor fekete, igen, Check Black. Illetve szintén egy Essence-es barna szemceruzát. Aztán vettem egy ilyen Renaissance Revolution-ös szemhéjtust, ez egy filces tus, kicsit megmutatom nektek közelebbről is. Én ezt már régebben egyébként próbáltam, és én annyira nem szeretem egyébként a filces tusokat, de ez elég jó. Legalábbis amikor én utoljára használtam, akkor kifejezetten szerettem. Könnyű is volt vele dolgozni, és tartós is volt. Viszont ugye Magyarországon már drogériában nem igazán kapni Revolution-t, hanem inkább csak rendelni lehet.
amit igazániból nem is értek miért, mert szerintem azért a Revolutionnek elég jó cuccai voltak. Itt is megmutatom nektek közelebbről. És én azért szeretem, mert neki ilyen kis pici kemény hegye van. És filces tusból szerintem azok a kifejezetten jók, amiknek minél rövidebb ez a filces hegye, illetve nem annyira hajlik el, nem annyira puha. Vettem egy Essence-es Brow Lifting Gel szettet, őt már biztosan láttátok sokszor Magyarországon. Hogy mennyire cuki, még egy ilyen kis ecset is van benne. Mondjuk ez valószínűleg sok mindenre jó, de jó sűrűnek tűnik, erre kíváncsi vagyok. Vettem egy Catrice Shine Bombot, ezt a French Silk 010-es árnyalatba. Ő ilyen. Én nagyon-nagyon szeretem egyébként a Catrice-nak a szájtermékeit és a szájfényeit is, szerintem nagyon jók. Még szintén nagyon-nagyon szerettem volna kipróbálni, ez a Catrice-nek a Blush Affair Cream and Powder palettája, amiben ugye van egy krémes pirosító és egy porpirosító. Ez az egyetlen egy darab volt az üzletben, úgyhogy úgy voltam vele, hogy tök mindegy milyen a szín, én ezt ki akarom próbálni. Illetve nagyon sokan TikTokon a Petriktának a kis pirosító palettájához hasonlítják. Nekem az nincs, úgyhogy nem tudom így összehasonlítani, de azt például megvenném én is. És akkor még szintén egy Catrice-es termék, ez egy set, és a The Pure Glam Eye Set, amiben van egy paletta, egy filces tus és egy szempilla spirál. Na nézzük, van egy Calligraph Pro vízálló filces tus. Ebből nekem már egyébként van egy ilyen türkis színű, bár erre nincs ráírva, hogy vízálló. És ez egyébként egy elég jó tus, úgyhogy erre kíváncsi leszek. Hát azt írja, hogy 24 órán át tart. A Glam Doll Volume maszkara van benne. Nem próbáltam még, úgyhogy kíváncsi vagyok. Illetve ez a nude kis szemfesték paletta. Ezt már annyira sok helyen láttam és dicsérték, hogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit tud. Majd menet közben azért megszvacsolgatjuk őket kicsit, na de most akkor készítsünk egy sminket. Elsőnek a szemöldök szappant fogom kipróbálni. Mert ugye annak egy nagyon picit száradni kell. Egyébként egy BB krém már van az arcomon, mert valahogy így azt éreztem, hogy kell valami kis szín vagy extra hidratálás. Na nézzük! Mondjuk ez nagyon brutálisan mini ez a kis szemöldökkefe, viszont szerintem tök praktikus, hogy így bele lehet pattintani a fedelébe, és ezt így el tudod csomagolni. Oké. Hát ragadni ragad, mint az állat, az biztos. Ilyen, hát kicsit ilyen hajzselé állaga van amúgy, na de nézzük. Nézzük a medvét. Puha. Hát ez már így is teljesen laminált lett, hogy még nem is nagyon fésültem el. Oké. És gyakorlatilag kész. Tehát nem is kell lenyomogatnom, nem is kell többször átrajzolgatnom, meg semmi. Vagyis most hülyeséget beszélek, mert azért átrajzolni át fogjuk. De hogy így nem kell többször a kefével átfésülnöm, vagy a szálakat
igazgatnom, mert nagyon könnyű beállítani vele a szemöldök szálakat, és tényleg így egyből ott marad. Olyan durva. Nagyon sok olyan szemöldök formázó van, hogy így megcsinálom a szemöldökömet, tök jól néz ki, és akkor mit tudom, 1-2 óra múlva elkezdenek bizonyos szálak lekonyulni belőle, és akkor ilyen nagyon hülyén néz ki, mert egy része még szépen laminálva van, egy része meg már visszahajlott, meg nem tudom, önálló életet él, de abszolút egy nagyon praktikus kis terméknek tartom. Most ezt hagyom egy picit száradni, és utána megpróbálok majd a szemöldök ceruzával picit rámenni. Addig megcsinálom az alapozásomat, meg a bronzosítást, és akkor kipróbáljuk addig a blush-t. Egyébként a Catrice-nek az All Matte Shine Control alapozóját használom. Nem teljes mértékig az én bőrszínem, viszont már annyira pincurka van benne, hogy ezt most már nagyon szeretném elhasználni. Egyébként nekem a 010-es Natural Light Beige árnyalatban van meg, és ez egy kicsit ilyen hidegebb tónus, és nekem ez annyira nem áll jól. Viszont tudom, hogy ezt már Magyarországon nem értékesítik, nálunk még értékesítik. Hát majd idővel elkopik nálunk is. Pedig egyébként szerintem ez egy nagyon jó alapozó, és én speciál sajnálom, hogy megszüntették. Nem tudom, hogy most a Catrice-nek az új alapozója esetleg hasonló ehhez, mert az még nem kapható nálunk, tehát az majd még majd egyszer. Hát igen, egy nagyon picit szerintem világos. Annyira nehezen tudtam egyébként most rávenni magam a videókészítésre, pedig nem azért, mert nincs kedvem hozzá, de valahogy most ez a január, ez nem tudom, nem indult annyira jól, bár általánosságban én nagyon sokat tudok ilyenkor kínlódni, így a január-február időszakban, valahogy ilyenkor érzem azt, hogy már úgy elegem van a télből, most már haladjunk a tavaszra, meg a nyárra vissza, és hát a páromnak balesete is volt, tehát ápolgatnom kellett, szegény, most már hál' Istennek kicsit jobban van, de hát nyilván így minden rám hárult itthon, és az is azért fárasztó volt, meg hát ja, ez nem a kedvenc évszakom vagy időszakom az évből, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de nekem a január ez egy picit ilyen mumus, jól letörlöm a orrpiercingemet. Egyébként most én erre a Primarkos bronzosítóra kattantam rá. Próbálok beleszeretni ezekbe a kis pufnis fejű termékekbe, de annyira nem sikerül egyébként. Jaj, na meg igen. Tehát ez a másik problémám, hogy megnyomod egy picit, és akkor fél tonna kijön a fejedre. Tehát, hogy nekem ennyi termék nem kell. Na jó, mindegy. Na, Jézusom. Jó, mondjuk ezt lehet nem óra van, na mindegy, ezt csak így most. Nyilván nem óra kéne kenni, csak hát na. Tehát van, hogy is semmi nem jön, picit rányomok, meg ilyen fél liter kijön az arcomra. Hát nem tudom. De egyébként lehet, hogy csak én nem szoktam meg
a kezelését, illetve mindig vissza kell zárni, mert különben aztán szétfolyik mindenhol, úgyhogy azt meg nem akarjuk. Hát most reménykedek benne, hogy feleszi az alapozó ecset annyira, hogy ne legyen nagyon gáz. Ja, hál' Istennek. Majd lehet, hogy ezt ilyen ipari mennyiségbe kell használni, hogy valami látszódjon az arcodon. Viszont, ami nagyon tetszik ebben a termékben, hogy nagyon-nagyon könnyen lehet egyébként eldolgozni, szóval itt ilyen kis nagyon természetes. Tehát nyilván azért ezt még le kell majd porolni menet közben, csak ki akarom közben próbálni a krém pirosítót. Gyorsan, hát most már készültem, van vágószerszámom. Szerintem nagyon szép, ezt ki is kenem nektek ide. Jó sűrű, legalábbis ahogy így belenyúltam, elég sűrű a termék. Meg pigmentált is. Így el lehet szépen dolgozgatni. Hát ez nem is tudom milyen szín, melyik árnyalatba vettem őt meg. Stunning Strawberry, Ez mondjuk nem biztos, hogy az én árnyalatom egyébként. Hú, már itt is látszik, hogy nagyon... Catrice-nak a termékei azok szerintem nagyon durván feljöttek. Nézzétek, mennyire pigmentált ez is. Szerintem elsőre megpróbálkozok egy ilyen kis pufi fejű ecsettel. És akkor megnézzük, hogy mennyire. Hú, ez nagyon pigmentált. Még nem ebbe a színben, egy másik színben nagyon szeretném szerintem. De az látszik, hogy nagyon szépen el lehet dolgozni, nagyon pigmentált a termék, könnyű vele dolgozni. Nyilván ezt mindenképpen valamilyen por termékkel lefixeljük, és le is fogjuk majd a párjával. Tehát tényleg így egyszer-kétszer így éppen csak így beleérintem az ecsetet, és már ott van az anyag. Ez egyébként nagyon tetszik, annyira szépen lágyan el lehet dolgozni. Ez jó, ez jó. És rakok fel egy nagyon pici bronzosító port ide az arcámra, és akkor még megnézzük a pirosítót is. Mostanában egyébként ezt a Bourjois bronzosítót használom előszeretettel, és eléggé megkedveltem a terméket. De látszik is, hogy mostanában ezt elég sokat használtam. Lehet kicsit a pirosítót túlzásba sikerült vinnem, mert túl nagy helyre vittem fel, de nem baj. Most nézzük akkor a por terméket a pirosítóval. Eléggé pigmentált. Egy puderecset, mert itt egy picit már túlmentem. Hát tényleg nagyon keveset vittem fel belőle, és igazándiból ez így készen is van. Tehát nem gondolom, hogy nekem ennél több kéne. Nem foltos, szépen fel lehet mind a két terméket vinni, csak hát tényleg brutálisan pigmentált, szóval nagyon, hopp, a hajacskám,
Tehát nagyon kevés kell belőle, de le lehet is szépen szedni egy picit belőle, hogy ne legyen ilyen nagyon durva bohóc hatása. Pontosabban megnézem, hogy megszáradt-e a szemöldököm. Hát még egy nagyon picit ragad, úgyhogy még a szemöldök az egy picit várat magára. Talán ez mondjuk egy kicsit negatívum, hogy más szemöldök termékek azért már ennyi idő alatt megszáradnak kopogósra, és most azért még 40 fok sincsen. Hát ez eléggé ragad még mindig, úgyhogy egyelőre a szemöldökömet hagyom így. És akkor szerintem, jaj, nem tudom miért, mostanában mindig elfelejtek korrektort használni a szemem alatt, és már vannak itt portermékek, úgyhogy megpróbálok egy nagyon picit azért korrektorral a szemem alá bemenni. Nem tudom, mi van velem. Maradok a jól bevált Catrice-es kamuflázs korrektoromnál. Hát ezt most valami kis ecsettel finoman. Csak egy kicsit itt ezt a sötét karikát. December végén egyébként így visszanéztem majdnem az egész éves videóimat, és azért elég sokszor láttam, hogy nagyon hasonló stílusú sminkeket rakok ki nektek, úgyhogy erre szeretnék mindenképpen nagyobb hangsúlyt fektetni, hogy minél többféle sminket mutassak, akár ilyen kreatívabb sminkeket is. Illetve lesz pár újdonság a csatornán, amit szeretnék bevezetni és megtartani. Többek között ugye most az elmúlt időszakban csináltam főzős videót, tehát kicsit ilyen másabb jellegű tartalmakat is szeretnék nektek mutatni, illetve nyilván maradunk a beauty-nál meg a sminknél, de lehet, hogy majd lesznek ilyen vlog jellegű videók is. Bár őszinte leszek, ez az, ami teljesen távol áll a komfortzónámtól, de én nagyon szeretek vlogokat nézni, és nagyon szívesen csinálnék is. Még vannak ilyen, hát inkább úgy fogalmaznék, hogy szégyellős vagyok ilyen jellegű videókat készíteni, de meg szeretnék majd vele próbálkozni. Illetve, ami még egy teljesen új dolog lesz, hogy szeretnék olyan sminkes videókat csinálni, egy kifejezett témára fog majd épülni, tehát például lesz külön majd egy ilyen szemhéjtus tutoriál videó, szemöldökformázás, arcformázás, tehát szeretnék kicsit így jobban szegmensekre bontani videókat. Megnéztem azt is, hogy milyen videókat szerettek, ezek általában az ilyen haul, unboxing videók, amik a legjobbat mennek, illetve hogy kifejezetten a sminkes tartalom, viszont nekem ez már egy picit kezd talán unalmassá válni, hogy mindig csak sminkelek, úgyhogy ha van valamilyen észrevételetek, hogy milyen jellegű videókat látnátok még szívesen a csatornán, azt nagyon megköszönöm nektek, és majd igyekszek erre odafigyelni. Ugye már írtatok kettőt, hogy legyen egy ilyen tuskészítős, illetve legyen egy ilyen mit tettem ma videó. A mit tettem ma videó, ez egy kicsit problémás nálam, mert már többször próbálkoztam vele, és még az volt a vége, hogy így napközben, hogy a felénél elfelejtettem videózni, és akkor úgy már nem volt az igazi. Szerintem most ezt a Catrice-es matt pudert fogom használni. Meg most készülök például egy olyan videóval, mert azért elég sok terméket mutattam nektek az utóbbi hónapokban, de ugye ezek mind ilyen első benyomás videók voltak, és össze akarom gyűjteni ezeket a termékeket, és egy külön videóba összegezni, hogy egyébként mennyire tetszett, így hosszabb távon, vagy több használat után, mi a véleményem róla, stb. Mert tudom, hogy azért ez megsegíti az embereket. Tudom azt, hogy azért ez egy nagy segítség lehet azoknak, akik éppen mondjuk azt az adott terméket szeretnék megvásárolni.
Illetve hát nyilván minden évben megfogadom azt, hogy sokkal tudatosabban fogok vásárolni, és igyekszem olyan termékeket elsődlegesen megvenni, ami tudom, hogy jó, és el fogom tudni használni. Ez szerintem már a tavalyi évben egyébként sokkal jobban sikerült, és már egyre kevésbé veszek meg olyan terméket, amit utána egyáltalán nem tudok elhasználni. Bár azért néha sikerül, mert néha én is beugrom a social médiának, és látok valami terméket, hogy mindenki dicséri, és akkor hú, nekem is ki kell próbálnom, aztán így kop, mert nálam annyira nem jött be. Most személybázisnak ezt a kis flormárosat fogom használni. Itt a BB krém így elég szépen összeállt a szemhéjamon. Ezt látnom célszerű annyira a szemhéjra felkenni, de én most ezt így mindenhol felraktam, mert úgy látom is az arcom, egyébként lehet, hogy ez azért is van, mert most az elmúlt egy hét, ez ugye a páromnak a balesete miatt azért úgy mozgalmas volt, tehát kicsit kimerítőbb is emiatt, és látszik azért az arcomon, hogy nem is tudtam úgy pihenni, ahogy kellett volna, mert nyilván azért aggódom érte, meg szeretném, hogy minél hamarabb meggyógyuljon. Meg hát nyilván most azért ő nem nagyon tudott mozogni, úgyhogy folyamatosan én voltam készenlétbe, tehát éjszaka is, ha megrezdült, már fent voltam, hogy nem kell neki valami, vagy segíteni, vagy bármi. Nézzük ezt a palettát. De van ez is ragasztó valahol? Nem, jó. Jó, hát szerintem szvacsoljuk meg egy picit. Így ezzel elég pigmentált. Olyan jó lenne, ha a fény nem vibrálna. Egyébként ezt én annyira nem is vettem eddig észre, hogy néha így bevibrál a fény. Mert én általában éjszaka vagy így este készítem a videókat, és ilyenkor azért kell minden fényt is felkapcsolnom, hogy lássatok is valamit. Úgyhogy most ez is tervben van, hogy azért ezt valahogy meg kéne oldani, hogy ne ilyen, legyenek itt ilyen vibráló fények. Nagyon puhák egyébként a penek. És túl sokat nem is kellett belenyúlnom. Éppen csak belenyúltam, és hát így gyönyörű. Ez egy ilyen nagyon szép visszafogott szín. Na erre az arany színre itt az alsó sorban nagyon kíváncsi vagyok. Egyébként szerintem jó a palettának a szín összeállítása is, tehát szerintem ez tényleg egy olyan paletta, amivel egy hétköznapi sminket is el lehet tudni készíteni, de hogyha valaki egy ilyen alkalmi glam sminket szeretne, arra is. Na, itt vannak ki szvacsolva a színek. A terv az, hogy most ceruza technikával készítek nektek egy sminket, és amiket vettem, ceruzákat kipróbáljuk, hogy ide le van ragasztva, te jó Isten. Na, most a kezemben van az Essence-es Long Lasting ceruza, erre egyébként az van írva, hogy vízálló és minimum 18 órán keresztül tart. Ez ilyen csavarható, egyébként ez egy kicsit benéztem, mert azt hittem, hogy ez rendes ceruza, mert inkább egy ilyen faraghatót szerettem volna venni, de most már mindegy. Nagyon puha, és nagyon szép sötét barna színe van. Így most elég jól el tudom satírozni, úgyhogy szerintem azt használjuk majd most alapnak a szemfestékhez. Én alapjáraton jobban szeretem egyébként ezeket a hegyezhető ceruzákat.
Szemtusból a Calligraphy az nekem egy másik színben megvan, szóval azt ismerem. Meg ugye a Revolution-os is ismerem, mert már használtam korábban. Nem is tudom, melyiket használjuk. Ja, ennek ilyen nagyobb filchegye van. Szerintem nem tudtok súgni. Na mindegy, szerintem most a Revolution-os fogom kipróbálni, mert ezt már nagyon rég használtam. És akkor még van nekünk szemöldök ceruzánk. Most így kicsit pakoláztam egyébként a cuccaim közt, és rájöttem, hogy szemöldök ceruzám az már így elég picurkák mind, meg most kis szelektáltam így a cerka részleget, úgyhogy abból majd ezért kell vennem pár újat. Egyébként drogériában nagyon jó szemöldök ceruzákat lehet kapni szerintem. Erre mi van írva? Ez a Deep Brown árnyalat. Ez viszont hegyezhető. Ez jó lesz. Na, nézzük ezt is, ezt ide mellé valahova. Aha, ez mondjuk elég kemény. Ez nem annyira puha, viszont tehát jó. Szemöldök ceruzában jobban szeretem, ami puhább, viszont a keményebb hegyű ceruzákkal meg sokkal szebben lehet, illetve én azt vettem észre, hogy azok általában tartósabbak is. Mindegyiken 16 kg cellux van, ami egyébként jó dolog, mert legalább nem tudják kinyitogatni. És akkor van még egy Caucasal vízálló Catrice-es fekete ceruzánk. Hát ez egyébként pont a kettő közötti puhaság van, ez viszonylag elég puha. Kíváncsi vagyok erre is. Egyébként általában ezeket a ceruzákat inkább ilyen satírozásokra szoktam használni. Vízvonalban nem igazán, viszont most vízvonalban is ezt fogom használni, mert ki akarom próbálni, hogy ott mennyire tartós. De őszinte leszek, én még ceruzából ilyen nagyon brutál tartósat nem találtam. Talán a Maybelline-nek a Tattoo Liner-e, ami eléggé tartós, de az is valamennyire le tud jönni, mondjuk egy ilyen fél nap után azért az is valamennyire megkopik. És őszinte leszek, én az Inglotnak a Gel Linerét használom mindig alsó-felső vízvonalra, mert azt, ha megszárad, azt tuti biztosan ott fog maradni egész nap. Jó. Az a terv, hogy talán megpróbálkozok valami Halo Eye-jal, és így a külső-belső szemzúgba viszek fel egy kis ceruzát, és akkor elsatírozgatom. És akkor megnézzük, hogy így mennyire pigmentált. Én tudom egyébként, hogy a ceruza technikától sokan félnek, viszont nagyon durván tartóssá lehet vele varázsolni a sminket, hogyha valaki ezt megtanulja. Aha, elég szépen lehet itt építgetni a dolgokat. És ez lesz az alapja a sminkemnek. És akkor ide belülre is.
Ide már azért óvatosabban viszem fel, mert azért nem akarok túlzásba esni, de szépen itt el lehet építgetni, meg nyilván ezt majd szemfestékkel szépen fölépítjük. Szép. Szép. Ilyenkor nyugodtan be lehet akár egy fültisztítót is vetni, nagyon szépen el lehet vele is satírozgatni a széleket. Ugye ennél arra kell nagyon figyelni, hogy ne maradjanak éles élek, mert akkor foltos lesz a smink. Már rögtön a sötét barnába fogok bele pöttyinteni, ugye az ecsettel, és csak itt a sarkába viszem fel elsőre. És ezt fogom egy pufi ecsettel így fölfele, kifele satírozni. Azt szeretném, hogyha itt a külső vébe jó sötét lenne, úgyhogy itt építgetem fel főleg a színt. Mert ezt többi barna árnyalattal fogom majd elsatírozni. Közepesebb barnát használom. Ezek mondjuk inkább hidegebb színek. Mondjuk az arany az melegebb árny, hát az is mondjuk neutrálisabb. És akkor itt a szélét ezzel a világosabb barnával elkezdem satírozni. Akkor most a legvilágosabb. Könnyű elsatírozni a színeket, ami nekem kifejezetten tetszik. És akkor még itt az egészet elfogom ezzel a ilyen nagyon szinte fehér árnyalattal füstösíteni, satírozni, nem maradjon ilyen éles. Elporzik egyébként a paletta elég rendesen, de én erre mondjuk sose tudok annyira haragudni, mert nagyon drága paletták is sok esetben porzanak, szóval. És középre ezt az aranyszínt fogom, viszont ujjal. Ez szép. Ide koncentráltam, és ezt egy picit így eldolgozgatom. És akkor alulra ugyanez lesz a tematika, hogy először a ceruzával. Ide egy picurt, meg ide egy picikét. És akkor ezt fogom elsatírozni. Ugye itt is figyelünk arra, hogy a középső rész az üresen maradjon az aranynak. És lényegében ugyanazokat a színeket fogom felvinni, mint felülre, úgyhogy ebbe semmi extra.
hogy az aranyszínt ecsettel mennyire fogom tudni felvinni. Egyébként elég jól felvette az ecset, úgyhogy ez szerintem látszik. Van a palettában egy ilyen nagyon világos, talán pezsgő árnyalat, és szeretném kipróbálni, hogy milyen lehet ide. Oké. Ez ott van. Arra leszek kíváncsi, hogy mennyire fog például az alsó vízvonalra lenyomódni, amit a felső vízvonalra vittem. Megcsinálom gyorsan a másik szalmát, és akkor folytatjuk majd. Na, megcsináltam a másik oldalt is. Hát ez azért itt lenyomódott, úgyhogy itt a középső részén kitörlöm a szemceruzát, hogy jobban érvényesüljön az aranyszín. Úgyhogy ezért ez nem a legjobb szemceruza ever. Nem akarok most ilyen nagy tusvonalat húzni, viszont csak így a szempilla tőbe. Itt azért közben rendeződött a szemöldököm, egyébként még mindig nagyon kicsit a rokord. Na mindegy. Látjátok, ezzel lehet nagyon vékony vonalakat is húzni, és ez pont egy ilyen hatalmas S betület, de mindegy. Hát akkor nézzük ezt a szemöldököt. Én lehet, hogy le fogom egy nagyon picit terezni. Már semennyire ne tapadjon. Egyébként én transzparens púderrel nyugodtan le lehet egy kicsit formázás előtt, még tartósabb lesz. Csak hogy semmilyen ragacsos, hát ez jobban megmaradt a helyén, mint ez, viszont még ez is így szép természetes. Szemöldök ceruza az nem a legjobb eszköz szerintem ilyenkor a lyukaknak a kitöltésére, hogyha ilyen laminált szemöldököt szeretnétek készíteni, viszont én most szeretném kipróbálni ezt a terméket, úgyhogy tudok-e vele valamit, úgyhogy ne legyen ilyen nagyon erős. Itt főleg ezen a szemöldökön azért elég sok lyukacska van. Ezt azért majd kipróbálom egy másik termékkel is, meg még tesztelgettem. Egyébként nem rossz, de már ez a nagyon brutál laminált hatás, mire befejeztem a sminkemet, az azért már nincs meg. Lehet, hogy a szemceruzától, sőt, szinte biztos, hogy attól környézik a szemem. Szerintem most nem hagytam ki semmit, majd még a szájterméket fogom kipróbálni. Ő neki ugye ilyen sima, egyenes keféje van. Én egyébként szeretem ezt is, viszont én általában olyan szempilla spirált használok, ami göndörít is, mert nekem nagyon egyenes pilláim vannak. Ami nagyon tetszik, hogy
nem vesz fel a kefe 3 tonna festéket. Tudjátok, így nem kell így lehúzogatni, meg nem tudom. Na, az már biztos, hogy baromi hosszú pillákat csinál, azt már látom. Egyébként szempilla spirálnál láttam már embereknél ilyeneket, hogy úgy húzzák le, hogy nyé. Nem, tehát így szokták, és így a végét így lecsapják a flakonba, tubusba, nem tudom, minek hívják ezt. De hát nyilván ízlések és pofonok, kinek mi tetszik, vagy hogyan szokta fel. Igazán azt szerintem csak esztétikusabb, mert nem lesz annyi festék a tubusnak a száján, vagy a flakon száján szétkenve. Na hát én itt szépen rétegezem egyébként a festéket, és tetszik. Jó, jó. Egy picit azért emelt is a pilláimon. Most még alulra is feldobok belőle egy kicsit, és akkor folytatjuk a sminket. Na, meghagyok a spirállal. Ami még nagyon tetszik, hogy milyen kis keskeny keféje van, tök szépen lehet az alsó pillákat is kifesteni, mert szerintem mindenki találkozott már ezzel, amikor egy ilyen nagy bumszli keféje van a szempilla spirálnak, és megpróbálod alul kispirálozni a szempilláidat, és akkor így mindenfele kened. Na, hát ez nem, ezzel nem is kentem el konkrétan. Viszont határozottan egyébként könnyezik a szemem, úgyhogy valami nem volt túl jó neki. Hát valószínűleg a szemceruza. Közben próbáltam a ragasztó maradványokat levakarni a termékről, de nem teljesen sikerült, úgyhogy még ezt meg kell sikamikálnom. Ilyen az applikátora. És ide fölülre kikenem nektek. Ez egy nagyon szép nude barna árnyat. Hú, én nagyon finom, édes illata van. Szerintem ehhez egy sötétebb barna ceruza kéne. Egyébként én azt hittem, hogy ez a Shine Bomb termék egy ilyen szájfény lesz. Azt mondjuk nem teljesen értem, hogy miért Shine Bomb, hogyha szinte teljesen matra megszárad. Jó, én késznek nyilvánítom a sminkemet. Szerintem jó termékek, legalábbis így az első benyomás alapján, de mindenképpen fogom még mindegyiket tesztelni. És megmutatom nektek kicsit közelebbről. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, és hamarosan jövök a következő videóval, és ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogyha még nem tetted meg. Sziasztok!